Jó estét kívánok, Lőkös Miklós vagyok, traktorvállalkozó. Fekete Sándorral beszélek? Igen, én vagyok. Holnap olyan délután 2-kor vinném a traktort. Hol? Hát maguknál. Pontos címet nem adtak, azt szeretném felírni. Kivel beszélek? Lőkös Miklós vagyok, már bemutatkoztam. Egy tűzpiros MTZ. Tűzpiros MTZ-t hozzá. 116 lovas. Biztos, hogy hozzánk hozzá? Nagyon pöpec. Biztos. Igen. Rendben, Kígyó utca 41. Tessék? Kígyó utca 41. Ja, meg Zsemle utca Kiflitér. A házszámot elfújta a szél, így keresd meg. Engem ne eltessen, én Lőkös Miklós vagyok, traktorvállalkozó, és vinném az MTZ-t. Én meg Fekete Sándor vagyok. Adját Fekete. Fekete Sándornak adját a telefont. Én vagyok az. Vagy Fehér Sanyinak, mindegy. Én vagyok Fekete Sándor. De miért pont Fekete Sándor, ha szabad érdeklődnöm? Nem tudom, így ne könyveztek. Vinném a traktort, kérem szépen. Hozza. És hova vigyem? Kígyó utca 41. És mondja, mert a múltkor a Kobra utca 42-be vittem, és rájöttem, hogy ez téve. A Kobra is egy kígyó, de ez nem az a kígyó, ez a rendes kígyó utca, kígyó. Kígyó utca? Igen, És mondja, Petőfi utca, tudja merre van? megközelítőleg. Megközelítőleg tudja merre van? Inkább a Petőfi teret tudom. Na. Tehát én onnan hívom önt. És vinném a traktort. Aha. Most? Nem, mondtam holnap délután 2-kor. Mit csináljak én egy traktorral? Hát üljön bele, azt verje ki a faszát. Hát mit csinál egy traktorral, te? Hát mit lehet egy traktorral csinálni? Felszántani érted? Például. Ajó Isten, verje meg az ilyen embereket. Viszont hallásra!